Köszi srácok, hogy itt vagytok. Mesélek a bornak, már hallani is unja. Hajnalokon át, a két kezemet fogja. Kérdi, mi van veled, ő még itt van, vagy már rég veled. Mesélek a bornak, itt van, hogyha kell. Kezét a kezemben, és én így múlnék el. Vezess jó uram, ha netán rosszabb útra tévedek. Jó ez a hely. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Mesélek apámnak, mindig itt van, hogyha kell. Te jössz. Itt van, hogyha kell. Büszkén búcsút int, mert fia ismét útra kell. Borban él az igazság, ezért én most elmegyek. Messze járok, már idegen földön ébredek. Hátam mögött fenyvesek, előttem tengerek. Látogass felém, fiam, ameddig én még itt vagyok. Messzi szép hazámra gondolok. W Chat! Messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. De szeretetesi amúgy. Gyerekek, 3278 amerikai dollár körülbelül olyan... Egy rokkó mennyi? kurs. Az hallod, az több mint 1,1 millió forint. 1,200k. Az megvan annyi? Kb. 1,200k. Az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és honnan érkezett, siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, annak melegét mi visszavár. Erre? Ez hogy kell? De nem. Bele se férsz, te hülye! Meg most le vagyok, halljátok? Megvan 10 másodperc, vagy 20 másodperc és 24 óra. Köszönjük chat, hogy itt vagytok, köszönjük, hogy itt voltatok, és köszönjük, hogy itt lesztek. Mi is itt voltunk, itt vagyunk, és itt leszünk. Köszi szépen srácok a sok-sok támogatást, és köszi szépen srácok a belém fektetett bizalmatokat. Kurvárásak vagyunk, és nem szeretnénk a bizalmatokkal visszaélni, vagy mi a faszom. Nem tudok már beszélni chat, de köszi, hogy itt voltatok.